Figyú, a Béla szerintem tök cuki volt. Amikor beléptem erre a munkahelyre, nagyon boldog voltam, mert úgy éreztem, végre megtaláltam a helyem. De valahogy semmi sem sikerült. Nem tudtam beilleszkedni. A többiek nem értik, miért nem lépek be a szakszervezetbe. Ez a szakszervezetis figura is állandóan a nyakamra jár. Csábítgat nyugdíjpénztárral, egészségpénztárral. Azt mondja, hogy képviselik az érdekeimet. Programokat szerveznek nekem. A tagkártyával több mint 1000 helyen kedvezményes áron vásárolhatok. Nem gondoltad meg, hogy belépsz közénk? Van egészségpénztárunk, nyugdíjpénztárunk, családi napot is kell. Na persze. Na persze. Nem akarsz belépni közénk? Á, nem. Még gondolkodom rajta. Ezt a szerencsétlent az alvállalkozón küldte ide bedolgozni, és még védőszemüvege sincs. Nincs náluk szakszervezet. De csak ezért bolond leszek költeni a pénzemet. A kollektív szerződés és az egyenlő munkafeltételek minden dolgozóra érvényesek. Teltek a hónapok, és többször is elgondolkodtam azon, hogy mi lenne nekem a jó. Láttam ezeket a szakszervezeti tagokat, hogy milyen jól el vannak együtt, csapatban buliznak, de közben elég komolyan nyomják a szöveget arról, hogy a szakszervezeti tagságban erő van. Állandóan agitálnak, mindig azt kérdezgetik. Belépsz? Á, még gondolkodom rajta. Talán már szóba állnak velem, és nem gondolják, hogy kihasználom a munkájukat, és potyaleső vagyok. Á, hagyd! Csak potyázik! Gyere inkább sakkozni! Ha szakszervezeti tag lennék, olcsón üdülhetnék, védenék az érdekeimet. Sok közös program lenne a cimborákkal, és nem unatkoznék. Nem lennék egyedül a gondjaimmal. Hát igen, sok előnye volna annak, ha tag lennék. Na, belépsz végre? Á, nem. Még gondolkodom rajta. Hát ezek meg mit akarnak? Látszik, hogy valami rosszban sántikálnak. Mit akartok? Semmit, már itt sem vagyunk. Na azért. Tudtam, hogy nem vagytok ti olyan nagy fiúk. Mindenki látta ezt? Van nálad belépési nyilatkozat?
csak nem belépsz. Már nem gondolkodom rajta. Aztán jött ez a két bunkó, és rögtön belekötöttek. Mondtam, hogy ne kössünk bele ezekbe. Azt gondoltam, hogy tényleg nagy hatással lesz. De aztán szerencsére ott voltak a szakszervezetis fiúk is. Elrendeztek mindent. Meg láttam azt a 3 gyökértöt felállni, hát még szép, hogy visszaadom neki a sört. Én nem is láttam semmit, én csak utánad mentem. Együtt erősebbek vagyunk! Azt hiszem, jól döntöttem, hogy végre beléptem a szakszervezetbe. Anyád nevét is írtad. És már Neki mentél fel? Ennyi.